How are you, sweet Hollywood? The bad cop said, oh, you're the good. I'm addicted to your shame on me. Hollywood News Agency. Jó napot kívánok, hölgyeim és uraim! Ez itt a Hollywood hírügynökség, és beszéljünk egy kicsit a blockbusterekről. Gondolom mindenki tudja, mi az úgynevezett hollywoodi filmek. Azt a fajta filmet szoktuk ezzel a jelzővel apostrofálni, ami nagy akció kísértelem, látvány a toppon és történeti komplexitás a bottomon. Legtöbbször nyáron jönnek ezek a filmes csodák, és én nagy veszélyt látok bennük. Nem konkrétan a filmekben, hanem a jelzőjükben. Ez a veszély pedig az elvárás teljes hiánya. Kifejtem! Valahol, valamikor a blockbuster műfajjá nőtte ki magát, annak ellenére, hogy egyáltalán nem műfaj. A neve is csak annyit akar, hogy sok pénzt hoz a házhoz. És ennyi erővel a 3 perces számok is külön tematikus bulit érdemelnek. Ez a szám 3 perces. Nem 4, 3 perces, jó? 3 perces arcok, kezeket a magasba! De csak 3 percig! Amit igazából jelent ez a kategória, az nem egy műfaj, hanem egy elvárás csökkenés, levisszük az elvárásainkat szépen mélyre, és csak annyit várunk el a filmtől, hogy egy ilyen zsigeri szinten szórakoztasson. Legyen sok adrenalin, és ne igazán legyen nehéz megérteni. És erre szerintem semmilyen szükségünk nincs igazából. Már többször is taglaltam, hogy mi a véleményem a csak kikapcsolom az agyam és élvezem kijelentésről. Fú, de rohadt nehéz volt ez a nap. Na nézzünk valamit. És a blockbusterök is ezt a mentalitást képviselik, hogy a szórakozás és kikapcsolódás az nem járhat intenzívebb mentális munkával. És persze én is a karrierem során többször magasztaltam az egekig olyan filmeket, amiket nyilvánvalóan nem Shakespeare rendezett, na. De furcsának tartom, hogy az érme túloldala nem érvényesülhet. Hogy egy blockbuster nem lehet agybuster is. Nézzétek, minden játékos tudja, hogy játszani kikapcsolódás. Kivéve, amikor szívinfarktus kapsz a saját lazaságodtól. De játszani egy csomószor járhat komoly mentális munkával, és mégis úgy tekintünk rá, mint kikapcsolódásra, nem mint munkára. Már csak 2 cukorka! Gyerünk! Szóval miért ne lehetne ez a filmekre is igaz? Miért ne várhatnánk el valamitől, ami zsigeri szinten szórakoztat, hogy agyi szinten is meggyúrjon minket? Miért ne várhatnánk el többet? Úgy általában ez egy olyan attitűd, amit én nem értek a mai világban. Ez nem önzőség, ez nem sznobizmus, ez a saját értékünk felértékelése. És így működik az élet minden oldalán. Ja, ez egy buta akció, de hát ilyen egy blockbuster. Ja, hát lopcsal hazudik, de hát ilyen egy politikus. Ja, érzelmileg kizsákmányol, de hát ilyen egy férfi. Nem értek egyet. Szerintem lehetne dolgozni ezen egy kicsit, mind művészeti, mind társadalmi szempontból, és csak jó dolgok jönnének ki belőle. Szerintem megérdemeljük. És hogy miért beszélünk erről? Nos, mai filmünk egy tipikus példája annak, hogyan lehet valami jó, sőt kiváló blockbuster, de emellett áldozhat fel minden olyan értéket, amitől nem csak jó blockbuster, hanem jó mindblaster is lenne. Jöjjön a Holnap határa. A történet szerint Tom Cruise egy piponya médiatiszt az amerikai katonaságban, ami éppen végzetes harcban áll a földünket elöntő intergalaktikus hisztimoszatokkal. Tom véletlenül a frontvonalra kerül, és meg is hal, de hála egy szupermoszat képességének újra meg újra átélheti az utolsó napját. Rájön, hogy ha meghal vagy megölik, mindig visszakerül egy nappal a végzetes invázió elé, ezért felkeresi az emberiség nagy hősnőjét. Együtt, kihasználva Tom öngyilkos újrakezdési képességét, megpróbálják megtalálni az ellenszert az emberiség elbukására. Itt vagyok. Fúj, de fáj a fejem. Ja igen, csak elájultam a történet eredetiségétől. Nem. Ez a film gyakorlatilag a Groundhog Day és a Warhammer 40.000 ötvözete. És ami nagy baj, hogy felvállaltan ezeken a kereteken nem is nyúl nagyon túl. Mivel az újrakezdés miatt a humorfaktor adott, mert mindig ugyanazt az eseményt éli át, de mindig bár egy kicsit okosabban, meg egy kicsit taktikusabban. A robotruhás maszatolás miatt pedig a lazaság adott, mert úgy néz ki, hogy ez már kezd archetípussá válni. A film igazából nem kell, hogy feszegesse a határokat. Stabil alapokon nyugszik, de sajnos emiatt nincsen oka arra, hogy rá is építsen valamit ezekre az alapokra. Nem tudom, nekem ez kevés. Nagyon sok embernek tetszett az interneten, meg a vetítőtermekben is úgy néz ki, de nem tudom, nekem annyira lelketlen ez a film, hogy egyszerűen nem tudtam élvezni. Szóval ennyit erről, egy alapvetőleg szórakoztató blockbuster, ami vicces és pörgős az elején, de aztán az ötlettárának kiszipolyozása után hozzáadott értékek hiányában csak úgy szammog, mint egy medve.